Szevasztok, én Green vagyok, és ebben a videóban én a CM Security-t fogom nektek bemutatni. Ez a program arra való, hogyha lassú a telefonod, és szóval, ha lassú a telefonod, akkor kitisztítsa, gyorsítsa, stb. Na, itt is van a program. Ezt a Play Ruházból, illetve az Apple Store-ból le lehet tölteni. Apple Store. Na, igen. Na, itt is van nekünk a program. Itt a sötároló helyett, hogy 6%-on van, és a RAM-ot. Gondolom, olvasni is tudtok. Na, akkor kezdjük a felesleges fájloknál. Ide rákattintunk. Kikeresi a felesleges fájlokat. Igen. És szemét kitakarítása. Igen. Kitakarítva. Szóval ez ennyi. Van itt készülékgyorsítás, ugye ez a RAM-ot szabadítsa fel, a háttérben futó programokat, amire nincs szükség, és eléggé lassítják a telefont. Igen. Ez ennyi. Alkalmazáskezelő. Na. Igen, itten tudtok eltávolítani. Rendszeralkalmazásokat is el tudtok távolítani, csak akkor kell root jogosultság. Majd ezt egy másik videóban megmutatom, hogy lehet rootolni a telefonotokat. Van itt vírusírtó. Van a Clean Masterbe is vírusírtó, de van külön a CM Security. Az még jobb, mint ez. Ja, igen, talán semmi. Még le lehet itt lokkolni az appokat. Ups, nem ez kellett volna, mindegy. Appzároló. Igen, hogyha itt külön le lehet az appokat zárolni, jelszóval, és hogyha meg lehet adni, hogy hány próbálkozásra, hogyha nem sikerül beütni a kódot, akkor lefényképez, és elküldi e-mail címmel mindenre, amire csak akarod. Szóval ez nagyon jó, hogyha próbálkoznak feltörni a telefonod, akkor megkapod e-mailbe. Ups, ebből most kimentem valamiért, nem tudom, miért mentem ki. Akkor visszamegyünk gyorsan. Igen, világelső tisztító app, hát igen, elég sok letöltés van. És határozottan gyorsítsa a telefont, hogyha jó beállítsátok. Ajánlom haza a rootot, de ugye a root az garanciavesztéssel jár, szóval ja, akkumulátor kímérő, az is nagyon jó. Szóval itten kiszámolja izét, hogy hány százalék, hogy mi. Ja. És itten optimalizálhatod. Na, most nincs több probléma, mert előbb tisztítottam és optimalizáltam. CPU-t is lehet hűteni, ugye ehhez is kell root, és lehűtöd. Na, 3 Celsius csökkent. Elvileg. Tarhelytisztító, fototakarító, mondom, mindenféle van itt. Ha rámentek itt, ahogy én, akkor ittán lehet személyre szabni a cuccost. Ja, itt mindenféle beállítás van. Na, majd akkor felfedezitek. Én ennyi lettem volna. Sziasztok!